Tisza kérné el a labdát. Hajdú azonban inkább Kovács Zoltánt választotta. Tisza teszi most maga elé, és lő azonnal, vezet az Újpest! Kovács már akkor emelte a kezét, amikor még Milintének lett volna tán alkalma közbeavatkozni. Nagyon-nagyon jól találta el ugyanis Tisza, és kifelé tekeredett. Tisza István pedig Urbányi Istvánhoz érkezik. Az egységet jelképezvén ott van az egész lila-fehér csapat. Többször elhangzott már különböző fórumokon, hogy a játékosok ragaszkodnak Urbányi Istvánhoz. A szurkolók közül jó páran annyira azért nem. Ezen a meccsen is felhangzott már a távozását követelő kórus. Most viszont javult a megítélése, többek közt Tiszának köszönhetően. Pazarlövés, kifelé tekeredik el Milintétől. Itt lerázza Pestet, és Zahorec hiába csúszik, elrúgja Tisza melletten. Nagyon jól kezdi tehát a második félidőt az Újpest. Radulovics. Cruz. Elvitte mellette Kovács. És még középre is teszi. Hajdú Norbert, óriási védelmi hiba. 2-0, ezzel minden bizonnyal eldőlt a mérkőzés. Összehozták a kaposváriak. Nagyon úgy fest most már, hogy az Újpest lesz ebben a szezonban a második csapat, amely képes győzni Kaposváron. Hajdú Norbert pedig az első bajnoki gólját szerzi újpesti színekben. Az 5. ebben a szezonban. Itt az első hiba Grúztól. Az, hogy Kovács középre teszi két ember között, ugyancsak hiba, és hogy Grassult megelőzi Hajdú, szintúgy. Fel lehet sorolni a teljes kaposvári védelmet, amikor a vétkeseket keressük. Minden esetre Kovácsot és Hajdút a szemfülességükért csak dicséret illeti. Itt pedig Urbányi István gól öröme. Sikerül a szépítés, ez ennek a szabadrúgásnak a tétje. Nikolics élesen. Ha ezen múlt, akkor nem sikerül a szépítés. Szagyónál landol a labda. És még megindul belőle az Újpest. Lehet, hogy 0-3 lesz a vége. Igen! A slusszpoén komoly újpesti vereségeket követően egy sima lila-fehér győzelem, legalábbis az eredmény alapján. Tisza Tibor második gólja. Tisza immár 8 gólos a bajnokságban, az Újpest pedig, és ez azt hiszem ennél sokkal fontosabb, ezzel a megszerzett 3 ponttal 35 pontos, és újra az élmezőny egyik jeles tagjának mondhatja magát. Annyira szoros a mezőny a táblázat első felében, hogy 3 ponttal bizony több helyet is előre lehet lépni, hogyha az adott csapat számára kedvezően alakulnak a fordulóban az eredmények. Ez tehát a mérkőzés utolsó jelenet sora. Tisza duplázott, mellette Hajdú is betalált, az Újpest pedig 3-0-ra győzött Kaposváron. Urbányi István helye, ha egyáltalán ingatag volt, akkor ezzel azt hiszem megszilárdult. Kedves nézők, köszönöm szépen a figyelmüket, remélhetőleg jól szórakoztak, legalábbis a második félidőben. További szép napot kívánok, viszontlátásra!